Robbanások sorozata pusztított kedden Mexikó egyik legnagyobb pirotechnikai vásárán. A történtek miatt legalább 31 ember meghalt. Többségük a helyszínen, néhányan pedig a kórházba szállításuk után. A tragédia a fővárostól mintegy 30 kilométerre lévő San Pablito piacon történt. Láncreakciót váltott ki egy robbanás kedden ezen a mexikói pirotechnikai vásáron. A detonációkban és a keletkezett tűzben sokan meghaltak és több mint 70-en megsérültek. 13 gyerek a teste 90%-án súlyos égési sérüléseket szenvedett. Őket egy texasi kórházba szállították. A mosdóknál voltunk, amikor robbanás történt a sor végén az egyik árusnál. Utána sorozatban több robbanás volt. Az emberek menekülni kezdtek és sokan elestek. Közben tégla és betondarabok zúdultak az utcára, meséli egy szemtanú. A robbanások idején mintegy 300 tonnányi tűzijáték és legalább 2000 ember volt a vásáron. A hatóságok szakértőket küldtek a helyszínre, hogy kivizsgálják a történtek okát. A tragédiát valószínűleg a megfelelő biztonsági intézkedések hiánya okozhatta. Az első feladat az volt, hogy megfékezzék a tüzet. Láthatják, szinte az egész piac leégett. Nehéz megbecsülni a károkat. A környező települések kórházaiba legalább 45 sérültet szállítottak, mondja egy önkormányzati vezető. Az elmúlt 11 évben ez volt a harmadik ilyen eset ugyanezen a vásáron. 2005. szeptemberében többen megsérültek, amikor néhány nappal a mexikói függetlenségi ünnep előtt robbanások rázták meg a piacot. Alig egy évvel később hasonló tragédia történt.